Sziasztok, itt Attila, ez pedig a Chernobylite sorozatunk egy újabb része, és kicsit szorgalmaskodtam itt a bázison. Nem akartalak untatni titeket feltétlenül azzal, hogy nézegetem, hogy mi micsoda, mi hova kerüljön, hasonlók. Ez az alsó rész, amit így láthattok előttünk, ez még kihasználatlan volt, és volt egy-két dolog, amit még leszerettem volna helyezni. Kezdjük itt például ezzel a barkácsállomással. Egyikbe se néztem bele, csak lehelyezgettem őket. Erőmező generátor, fejlett erőmező, amely kiváló védelmet nyújt, mindenféle felé irányuló lövedék ellenyészik, mielőtt elérni a célpontot. Aha! Ez 9 védelmet ad. Zavaró mező generátor, fejlett erő, amely szétszórja a fényrészecskék, az tekintve nem a legjobb, de nagyon jó álcázást biztosít. Anyagnegátor akku. Gondolom ez ahhoz kell, hogy ezeket tudjuk használni. Igen. Igen, az lesz. Aha, szóval ez egy páncélfejlesztő. Na, még mielőtt lemennénk ide lentre, előtte nézzünk körbe itt fönt, hogy mi változott. Itt fönt, hát kerültek le egy-két ilyen légtisztító dolog, de ez itt, ez egyfajta ilyen sugárzás csökkentő, tehát hogy azon belül viszont ezek mit is csinálnak, ezek a Chernobylite akváriumok, az egy nagyon jó kérdés. A lényeg az, hogy ezek csökkentik a sugárzást. Nem úgy néz ki, mint a csökkentenék, de higgyetek nekem, ebben mi készül? Ja, ebben páncélfajták készülnek. Aha. Itt is légszellőző, ide is került egy légszellőző, és azt hiszem alapvetőleg ide fent ennyi. Igen. Ha lejövünk ide, na lent ezek már itt voltak, ezek a generátorokat, ezeket mindig itt bővítettem, itt volt a generátor részleg, most raktam ilyen világítást ide, hogy jobban lássunk. Készült egyfajta ilyen Chernobylite fa dísz, és egy ilyen pihenő részleg itt. És ha itt tovább megyünk, ez nem a vastrón, ez a Chernobylite trón jóformán, 2 növényel mellette. Erre le lehet ülni. Ez a hivatalos ilyen, ez egy dekoráció ilyen információról. Nem tudom, hogy miért a Chernobylite-ot használjuk dekorálásra, de figyeljetek, azt használjuk. Szóval, itt van egy lámpa, ugye, ami megvilágítja dolgokat, ezeket mind tudjuk használni. Ez itt egy ilyen atomreaktor? Csak nem. Ez valami Chernobylite reaktor lesz inkább. Hol vannak az áramos dolgok? Nem, ez levegő. Itt van ez lesz az, nézzétek, Chernobylite meghajtású generátor. Ez 800 energiát ad nekünk. Egy atomreaktor. Aha, a nappalitban, még ha az kompakt is, nem túl szórakoztató látvány, a termelt áram mennyisége viszont megfontolásra késztet. Igazából figyeljetek, a kényelmet a bázison nem csökkenti, csak a sugárzás védelmét, azzal meg abszolút jók vagyunk. A levegőminőség is nagyon király. Jó, szóval ja, itt van egy új generátor, ez sokat nem ad nekünk, de itt vannak 2 barkácsállomás, amit eddig nem láttunk. Oké, itt ilyen sugárfegyvereket tudnánk egyébként változtatni elméletileg, csak még nincsenek sugárfegyvereink. Amik itt készülnek, molekuláris plazmavető, akkumulátor hozzá, sugárpuska és folyadéklövedék hozzá. Nice. Nice, határozottan jó. Szóval ezek változtak így a bázison. És arra gondoltam, mi lenne, megpróbálnánk körbe menni és beszélgetni az emberekkel, hogy ki mit gondol, hát kapunk tőlük küldetéseket. Tarakam. Szerintem ennyi. Igen, Tarakannak nincs mit mondania, és szerintem végeztünk a kiképzésekkel is. Tarakannál nem. Ja, csak nincs pontunk, lehet a játék miatt nem ajánlja fel a kiképzést. Ő sem mond semmit? Nagyon jó. Eddig nagyon jól haladunk ebben. Oké. Helyes. Mindenki egy hullám hosszon van, haladjunk. Nagyon jó. Hát akkor figyeljetek. Mondjuk felmerül a kérdés tényleg, hogy mi következőnek, mert amúgy egy küldetésünk sincs. Vadászunk szörnyekre? Szörnyvadászat a vöröserdőben. Másfajta Chernobylite rémséggel szúrtak ki a vöröserdőben. Úgy tűnik, hogy sokkal fenyegetőbb, mint a szokásos árnyak, amelyek a környéken ólálkodnak. Szállj
időt arra, hogy becserkézd és megszüntesd a fenyegetést. Pakolj fel a szükséges fegyverekkel és utánpótlásokkal, mielőtt szembenézzél azzal a lénnyel. A saját és mások élete múlhat rajta. Sikerrel jársz, talán valamilyen zsákmányot is szerzel az előfeszítéseidért. Oké, ez a kettő ugyanaz lesz. Nézzünk meg egy ilyen szörnyvadászatot akkor. Dugaradar élelem, nagyon jó. Másik élelem. Olivier már megy, Mikhail. Lőszer, Tarkan. Gyógyszeres doboz, Olga. Hát, mivel Olga jobb hiány, mivel 73%-os vagy, ezért most 73%-kal mész. Úgy tűnik a főküldetésben nem fogunk haladni. Lehet, hogy valaminek történnie kéne még. Vagy lehet, ezekkel a karakterekkel eddig tudunk eljutni, tehát kéne a másik karakter ahhoz, hogy megszerezzük a maradék nyomokat, meg azt a szerszámot, mert valamelyik karakter adja mindig általában a küldetést. 426 méter, az kemény. Az kemény, hát akkor először a 90 méteres küldetésre menjünk el. Amit hát keresztül kéne ugrálnom minden, de nem enged. Most igen, csak rendesen felhasználtam a nyersanyagokat otthon, szóval nem baj, hogyha egy picit gyűjtögetünk. Na, ne vegyél észre. Csak te vagy itt? Csak te vagy itt. Au. Oké. És ezen kívül van itt még benne? You've never seen before. All dead, stuck in Chernobylite crystals, crushed, suffocated. Igen, ez nem egy olyan látvány, amit eddig még ne láttunk volna amúgy. Viszont menjünk tovább akkor. Kezdünk kifejezetten közel érni. Útközben nem úgy el kellett kerülnem egy-két nar ügynököt, hopp. Ez nem az lesz. Nem, de az is egy Chernobylite szörny szerintem a mozgását ítélve. Nem látom. Igen, az is egy Chernobylite szörny, viszont nem az, ami minket itt van egy kerítés. Merre tudom megkerülni erre. Melyik az? 4-es. 2-es a gépfegyver, a 4-es a shotgun, jó. Itt mentünk egyet. Itt kéne lennie valahol. A 3-assal. Oké. Au. Úgy. Ez volt a szörnyvadászat? Ennyi? Egy teljesen átlagos Chernobylite szörny, csak talán kicsit tankosabb. Én azt hittem, hogy ennél valami durvább lesz. Azt nem tudom, hogy lehet vágni vajon simán. Mert ha vághattam volna egyet, akkor megkímélem magam, hogy nem üt meg még egyszer. Használjunk egy ilyen nyugtatót. Illetve egy ilyen sugárzás kenőcsös dolog. És egy ilyen is mehet. Úgy. Tehát akkor figyeljetek, akkor ennyi volt ez a küldetés. Ha csak nem találunk még itt valami nyersanyagot. Hát ezt meg itt felveszem, aztán ennyi volt. Ez... ne radioaktívoskodja. Ez nem volt sok, ez nem volt túl sok igazából. Ezzel még nem zárhatom le a videót.
De az a kérdés, hogy kapunk-e még küldetést, vagy amiatt, mert nem vettem fel azt az embert, amiatt nem. Az mondjuk egy elég érdekes dolog, hogyha nem veszed fel azt az embert, akkor nem tudod megszerezni ezeket a dolgokat így. Tehát ezek nem ilyen extrák az emberekkel, hanem ezek ilyen szükségletek, mert enélkül elég nehezen fejezzük be a főküldetést. Elég sok kajánk van. Nyugodtan egyetek mind. Még készíthetünk új ilyen kajatermelős épületet is. Nézzük meg. Hol vannak ezek? Itt vannak? Itt vannak. Szóval a gombából nem lenne rossz, ha lenne még. Hova rakjam? Rakjuk ide. És akkor ez plusz 1 egész kaját nyújt nekünk. Ilyen növényeseket rakhatnék még pluszban. Ja, de ezeket be is kell gyűjteni. Oh. Várjátok, akkor nem olyan helyre rakjuk, hogy csak úgy random elhelyezgetem. Hanem akkor inkább itt halmozzuk őket, mert akkor itt tudjátok, ide jövök, és akkor tik. Jobban felvettem a mai nap. Valaki akar valamiről beszélni? Hopp, Olivier akar. Ez ismerős, mintha már mondta volna. Igen, ez a beszélgetés, mintha már megtörtént volna. Kapcsolat állapota. Nagyon nagyszerű. Ó, nagyon örülnek neki, hogy a bázisod meglehetősen kényelmes, a társad pedig értékelő, a bázisod levegőjének minősége tökéletes, és pozitívan hat a társaid pszichéjére. A bázisod teljesen sugárzásmentes, és pozitív hatással van a társad pszichéjére. Igen, a bázisod sugármentes. Van egy sugárzó székünk ott. Na nézzünk, beszélgessünk másokkal. Az a szék nem sugároz elméletileg. You'll bring the NAR down on us, or worse. I can see us all in the devilish clouds, touched by the cold hand from hell. A green swarm is spreading like wildfire, ending everything we know. The Red King is triumphant, but even he falls prey to the horror he has unleashed. So, nothing new? You make fun, Mousy. Well, you do so at your own peril. Tell me, what do you do with something that is broken? Do you fix it? Or do you raze it to the ground? You're talking about Chernobylite? I'm talking about the world. Not sure I follow. Why do you think the Rat King chose this world for his wrath? It's not because we're so very noble and good, but because we're evil, sinful, and broken. Fundamentally broken. Our actions have invited him in. Since the dawn of time, we've done unspeakable things to our own kind. And to the world we inhabit. Who knows? Perhaps this is our punishment. Perhaps we deserve... Yes? Deserve what? Deserve to live our final days in the age of the rat. Either to atone for our faults, or finally be... Talán egy nagyszerű társ, de nem hinném, hogy ő az a személy lenne, akivel elmész iszogatni. That remains to be seen, Mousy. But we are living in the last days. Mark me. Oké. De ő is örül a jó hangulatnak, meg mindennek, jó levegőnek, meg hasonlók. Mihály! What's up, Chief? How's life, Mikhail? It used to be so much better around here. These NAR assholes are really throwing a chainsaw into my trading operations. It's a pity. Closed cities and nuclear reactors used to be a great place to trade. Uncle Misha, God bless his soul, if he ever had one, used to trade in Ozersk in the 50s. He actually witnessed the construction of the first Soviet reactor. Get this, a huge ass pit in the ground. Thousands of prisoners and soldiers working their asses off. Without heavy machinery, these fuckers were like the slaves building the pyramids.
What you call cool is pretty twisted, Mikhail. Take a chill pill, Granddad. Don't you get it? It's all chaos. Always has been. Back to the story. The camp guards were totally unprepared to deal with this level of chaos and had to rely on hardened criminals to run the show. Misha told me about this colorful bandit chief who used to sit on a Turkish carpet at the bottom of the pit, giving orders. He wore these puffy, exotic-looking sequined trousers and red shoes with pointy toes. As long as the guards provided vodka and some decent food, he kept all the workers in line. I find that hard to believe. But hey, who knows? It doesn't matter if you believe it or not. This place was very fucking special. And Chernobyl was too. Until everything went to shit. God damn it. I miss the olden days. Kapcsolat állapota. Rossz. Mindegy, hát akkor így jártunk. Rossz a kapcsolat állapota. Felvehetnénk egyébként a másik csávót addig, ameddig megcsináljuk a küldetéseit. Ha vannak egyáltalán küldetései. Hol van Olga? Jelzi mondjuk a játék. Ott van 1, 2, 3. És Olga benn van a szobában. Lehet, hogy valamit akar. Nem, az ágyat jelzi. Egy, 2, 3. Most Olga nem elérhető. Vagy itt van alattunk? Itt van alattunk, jó, oké. Hello! Hello, Olga. What's on your mind? Do we have any fresh fish? What? Why would you even ask that? I'm sick of canned food. I can't remember the last time we had something fresh. Okay. Friss növényeket termesztünk azért, hogy legyen kajánk. Szerintem elég friss kajákat eszünk. Maybe you'd like a nice Chardonnay to wash it down? There's no call to be a wise ass. I know very well what can and cannot be found in the zone. But what would you say about setting up a fish farm? A fish farm? Yep, we could all use more protein in our diet. Funny you should mention it. When I started working at the Chernobyl power plant, there was a rumor about the KGB breeding fish in the cooling pools. Really? Did the fish get big? Sure, huge. And they came pre-seasoned too, with strontium-90. Not edible. I wouldn't chance fish farming anywhere in Pripyat, even today. I guess that means I'm stuck with cans. You and me both, sister. Kapcsolat állapota semleges, legalább vele semleges, nem pedig úgy, mint Mihállal. Na hát, végeredményében figyeljetek, végig beszélgettük a bandával a dolgokat, csak az a kérdés, hogy hova tovább ezek után a küldetések után, mert nyomot nem szereztünk. Se nyomot, se küldetést nem kaptunk úgy igazából. De attól félek, hogy kéne, hogy legyen nekünk az 5. tag, és akkor lehetne működtetni ezt. Azt nem tudom, hogy megyek vissza a múltba. Azon kívül, hogy meghalok. Én ezt csinálom, akkor mi történik? Semmi. Nem tudjuk aktiválni itt. Ezt ragd el kérlek úgy. És valaki nem akar most megszólítani? Hopp, de! I need to tell you something. Remember when you asked me why the lurkers stay away from our village? I wasn't entirely honest with you. All right. I don't know exactly how it works, but Matvey has a way of keeping these creatures at a distance. He has this strange powder. He calls it dust, but it's secret. Only a handful of people even know it exists. Dust? Why are you telling me about this? Because I can see you for what you are now. And what's that? A forthright and honorable man. Maybe a little awkward in social situations. Anyway, it'll help us in your heist. You should get your hands on some as soon as possible. Na, végre egy küldetés. Nyitottak maradunk el. If it works, there must be something to it. I should definitely look into it. You should. Okay, I'll check it out first chance I get. First chance. Már rögtön most. Puff. Hol vagyunk? Vöröserdő. Megyünk is. Oké, élelem valaki, semmi felfedezés, jó ki, Olivier, mindenki mehet, Olga megy. Olga általában nem jó a többi dologban. Lehet, hogy neki nem adtunk olyan jó felszereléseket, mint a többieknek.
Mindegy, mindenkit elküldtünk valahova, nagy százalékokkal, mi meg megnézzük ezt a por küldetést, mert eddig más küldetést nem kaptunk. Magic powder? It's not really your style to believe in such things, is it, Igor? Still, if there's any truth to it, it could be your best chance to defeat the shadows, and perhaps even him, the Black Stalker. Black Stalker. A Fekete Stalker ellen egy kis fehér por lenne az igazán hatékony. Így ráfújjuk, és már is elment minden baja. Olyan boldog lesz utána, hogy feladja a harcot ellenünk. Na, vörös erdő, mennyire távol? Watch out for those bastards, Igor. I heard on the radio that they're sending more troops to Red Forest. Nagyon jó. Itt akkor keresztül kell jutnom itt 600 millió emberem. Egyszer csak megszólalt Igor, hogy találtam ilyen port. És hogy vigyázzak, mert lehetnek ilyen Chernobylite szörnyek a közelben, utána az Olga mondta. De nem is a küldetésünkhöz értünk oda, hanem csak úgy... találtam. Akkor véletlenül felvettem volna. Mert közben, hogy rohangálok, így össze-vissza gyűjtögetem a nyersanyagokat. Pláne, hogy az NER most jelenleg nem nagyon aktív itt. Az benőtte magát oda. Gyanúsan kevés NER ügynök volt itt, ahogy jöttem erre. Menjünk, beszélgessünk itt. Ali. Olga küldött. Don't shoot. I'm friendly. Friendly my ass. Turn around and keep walking until you disappear. Why so hostile? I helped you guys out, remember? I need to speak with Matvey. Did you now? Olga's gone and Kostya is missing. Probably because of you. Some help. Olga eltűnt. Szólsz neki, hogy elmész. Azt hiszem, keresnem kell egy másik módot a por megszerzésére. Meg tudnál győzni valahogy egy kis quid pro quo? Felajánljuk a segítséget. Maybe we can work out some kind of arrangement. No can do. There's too much going on right now. Kostya and Matvey are both gone. I don't give a toss about Kostya, but Matvey is a different story. At least we know what happened to our kin. Fucking NAR bastards. Legyünk hajthatatlanok. I need the white powder. White powder, eh? And you're a cokehead too. We don't do drugs around here. We live healthy, clean lives. Now, wait a minute. Just kidding. I know what you mean. The answer's no. Semmiképp sem adják oda, pedig Olga küldött ide minket, de azt hiszik, eltűnt Olga. I'll be going now. Good idea. Make yourself scarce, friendo. Did you hear that? Can you talk to this guy? Talking to this halfwit is a waste of time. Any suggestions? Go to the cemetery. At least that's what we call it. Matvey used to visit there from time to time. Maybe you'll find him there. Or Kostya. Kezdek ilyes lenni. 100 méter távolság. Sprint! Reménykedtem benne, hogy ez a küldetés nem lesz egy olyan nagyon hosszú. Hajcsizni kéne, hopp. Radioaktivitás. Nem látjuk a csávot. This isn't really a cemetery, is it? It looks more like a mass grave. Ja, hogy ez? But it gives this awful place a kind of dignity, doesn't it? NAR used to dump bodies here. Phosphorus, slaked lime. In time, it'll burn everything up. I found my mom there, what's left of her. What? Why didn't you tell me? Any other secrets you'd like to share? I didn't want you to know about this place until now. Besides, everyone has secrets. The only question is, how harmful are they? I'll check the bones, if you don't mind. Komolyan meg akarod nézni a csontokat, Igor? Miért? Miért olyan fontos? Lol. A sugárpisztolyunk reagál a csontra. Ezt szerintem haza kéne vinni. Lehetőség szerint úgy, hogy haza is jussunk. Mert ki tudja, milyen hatással van rá. Is it possible they were telling the truth? What's going on? Remember when I told you about Chernobylite being a giant turtle that supports the Earth? It could be true. Well, at least partially. What do you mean? It
seems to be organic. Moreover, it shows signs of basic cognitive functioning. To put it plainly, it learns. That's why it avoids the lye and phosphorus. Incredible. That explains why the shadows won't touch it. I have no idea how Matvey came up with this, but he hit the jackpot. You can tell me the rest when you get back. Bring the dust. I told you to return to the UK, Igor, but I see you didn't listen. Well, it's understandable in a way. You're constantly interfering in everyone's business. You're the wild card of the zone. There's no telling if you'll end up on the side of the heroes or the rats. You're talking gibberish. You think I don't know you've been talking to Semenov? Perhaps even Kozlov? Who else, I wonder? But your little gang of misfits and rejects has no idea you're playing both sides. How do you... You really are naive, aren't you, Igor? Like a lost little boy. That big brain of yours still can't comprehend what's really going on. Perhaps you're not so special after all. Rat? Why did he call you a rat, Mousy? They're using you, and you can't even see it. Did you ever think to stop running everyone's errands for 5 minutes and ask yourself why you're here? Why you're really here? You're insane. Chernobylite is messing with your mind. Listen, I never sold anyone out. Someone sent me a picture of Tatiana, and I saw her in my dreams. She called out for me to find her. You're a goddamn liar. She would never. No. You don't belong here. It's the truth, and I can tell you believe it. You're delusional. Semenov used a photograph to lure you here, to get you to mess with my plans. He made you his puppet, whether you realize it or not. Ezt mi már elmeséltük, érdekes. Akkor miért tudnánk kiválasztani? You underestimate me, old friend. Yes, I know it's you, Boris. What happened to you? We had our differences back in the day, but we were also good friends, the three of us. Tatiana has always been the most important person in my life. That's true. But that doesn't mean I don't care about anyone else. About my friends. Friends? Sure. Sure, Boris and Igor, bosom comrades to the end. Cross my heart and all that. It's really bizarre to see you claiming something that doesn't belong to you. If only you knew. I honestly have no idea what you're talking about, but I don't care. I will find Tatiana. If I have to go through you to do so, I will. You're not lacking in courage, Igor. But courage without knowledge is indistinguishable from stupidity. Do you understand what you're up against? I know you talk to those half-wits in my lab. Their indiscretion cost them their lives, by the way. You killed them for telling me that crazy theory of yours? That Chernobylite is an organism so powerful it can produce singularities and wormholes inside its own multi-dimensional body? Believe what you want. But how do you hope to challenge such power if you can't even defeat me? You're so far out of your depth, you don't even realize. Olyan nem számítottam, hogy ez a küldetés átlép egy ilyen fő küldetésbe. Not yet, anyway. I'm not going to kill you, not today. You can thank her for that. But I can't make any promises about the future. Who knows what the future will bring? I sincerely hope I never see you again, Igor. Aranyos tőle, hogy úgy elenged minket most, pedig a játék egész nagy részében végig folyamatosan üldözött minket és támadott minket. Pont nem érdekelte, hogy mi van. Van még itt valami a közelünkben, amit begyűjthetnék? Hát azt begyűjthetném, de az kit érdekel igazából. Itt van egy pár nyersanyag. Ezeket felkapdossuk még, aztán megyünk haza. Jó, ennyi. Menjünk, nézzük, hogy ez... Nem azt akartam. A bal egérgombbal lehet ütni egyébként, most már rájöttem, hogyha nem célzol, akkor ütsz vagy vágsz, vagy ütsz a fegyverrel. Na nézzük, ez a por mit hoz nekünk a konyhára.
great rat catcher in the skies. You faced the devil himself and survived. Tarakán boldog velünk. It was quite an experience. Don't worry. I could never believe that you were the Rat King, or even a lesser rat. You have a pure heart. I trust you. But now, we know exactly what we're up against. Chernobylite is the evil that descended upon this world. It's the Chernobylite az igazi patkány király. Listen to me, Igor. Whatever the cost, we have to destroy it. Fogadjunk Tatiana és a Chernobylite az így egybe lesz. És akkor nem fogjuk tudni elpusztítani, mert akkor megöljük Tatianát is, de akkor ő meg mérges lesz ránk. Nyugodtan egyetek. Amennyit akartok. Nem kell sajnálnunk. Ameddig van kajánk, addig nem kell sajnálnunk. Na szóval, ha ezek semmi... Ez most egyelőre nem adott semmit ez a por nekünk. Olga? Hi, Olga. What's going on with you? I just remembered something. I thought you might find it interesting. I was guiding a group of biology researchers from America a couple years ago. I showed them around the Red Forest and everything. They were taking measurements, and one guy told me that the trees had barely changed since the incident. I hadn't really thought about it till now. But it really does feel like this whole place is a snapshot of the past, like a butterfly caught in amber. That's probably due to the radiation. It almost wiped out the microorganisms living on the forest floor. There's almost no decay, so the trees don't rot like they normally would. I mean, they are decaying, but extremely slowly. So it's almost like time stopped in the Red Forest after the explosion. I find that weirdly romantic. Not my kind of poetry, but I can appreciate the sentiment, Olga. Oké. Hát ez a por dolog, ez így előjöhetne. Hogy most mit is szereztünk ebből. Viszont szereztünk adatot. Hogy T betű. A zónában a közelmúltban történt események azt jelzik, hogy a Csernobyl szinte élőlényként próbálja védeni önmagát. Tudatos lenne? Úgy tűnik, hogy az árnyak félnek az elégetett emberi holttestektől. Érdekes. És az a fehér por. Konkrétan emberi holttestnek a hamuja. Még egy tényt meg kéne szereznünk. Még egy tény, és akkor utána megvan a Tatianának a története. De viszont ez majd csak a következő részekből fog kiderülni, addig is pedig tudjátok a dolgokat, ha tetszett, dobjatok egy lájkot, nézzetek körbe a csatornán, hát ha találtok mást, amit szívesen megnéznétek addig. És sziasztok!